CMLS kiadó honlapjáról lehet elindulni, és az e-learningre rá kattintva léphetünk a következő modulra, ahol megjelenik ez az öt tantárgy, ortopédia, neurológia, fülorgégészet, onkológia és pszichoterápia, és rá kell klikkelnünk arra, amelyeket kiválasztjuk. Mivel ez egy szenzitív anyag, tehát betegekről készült felvételek is vannak benne, ez nem nyilvános internetes honlap, tehát az utcáról vagy otthonról bárki nem férhet hozzá, jelszó és regisztráció szükséges a használatához, tehát így biztosítjuk a betegek jogát, hogy tényleg csak azt használhassa ezt az anyagot, aki erre jogosult. Hogyha kiválasztunk egy témát, látható, hogy szöveges részek mellett különböző a fontosságot jelző szimbólumok jelenhetnek meg, ábrákat, táblázatokat helyezhetünk el az anyagban. Lehetőség van arra, hogy nagyon szemléletesen egy-egy klinikai tünetet demonstráljunk. Hogyha azt mondjuk, hogy közepesen élénk patellareflex, vagy hiányzó patellareflex, ez szintén nagyon nehéz pontosan szavakban leírni, de jó látható, hogy ezen az oldalon jól kiváltható ez a közepesen élénk reflex, míg a másik oldalon a betegség miatt kiesett reflexről van szó. Ebből akkor lesz e-learning, ha ez valamilyen tevékenységet hozzákapcsolunk. Most ez a tevékenység lehet az, hogy teszteket végeztetünk a hallgatókkal, lehet, hogy különböző feladatok elvégzésére kérjük őket, ami lehet írásbeli, szóbeli feladat. A szóbeli feladat az megoldható ilyen blogon keresztül, amire lehetőség van a rendszerben, illetve a vizsgáztatás, amiről itt tanárul is szólt, hogy minden fejezethez ugye önállóan készítünk tesztbankokat, és ezzel elérhető, hogy egyetlen tananyag sem marad ki a számunkérésből, ugyanis mindegyikből véletlenszerűen választhat a gép, és az egymás mellett ülő hallgatók nagyon kicsi az esélye, hogy ugyanaz legyen a kérdéssor, illetve ha véletlenül ugyanaz a kérdés, akkor is elérhető, hogy a válaszok sorrendje más, tehát a súgási lehetőség viszonylag lecsökkenthető ez. Az ellenőrző teszt az egy úgynevezett összegző lezáró teszt, ami egy-egy nagyobb egységnek a lezárását szolgálja, illetve ugye a vizsgateszt, amivel akár egy egész fél évet zárni lehet is. Hogyha megnyitottunk egy tesztet a hallgatók előtt, akkor azon már az oktató a kérdéseken nem változtat. Ha megpróbálja, akkor lezárja a rendszer, ugyanis ez diszkriminatív lenne a hallgatók felé. Amit változtathat viszont a tanár, az az, hogy a visszajelzés más legyen. Rakhatok időkorlátot, hogy hány perc alatt készüljön el a teszt, lehet a pontszám meghatározása különböző módon, illetve itt van az, amiről az előbb beszéltem, hogy a visszacsatolás hogyan történik. Visszacsatolás történhet úgy is, hogy a teszt írása közben. Gyakorló teszt esetén esetleg megengedett, hogy beklikkel egy választ, és utána megnéző, hogy jó-e, ha nem jó, akkor változtathat. Ez megint didaktikai koncepció kérdés, hogy ez jó-e, hogy a teszt megoldás közben látja a helyes választ. A teszt megírása után közvetlenül is visszajelzéseket tehetünk pontszámra, helyes volt-e a válasz, hány helyes válasz volt, globális visszajelzést kérhetünk pontszámra, százalékra, tehát a tanár igényeinek megfelelően ez közvetlen utána később, illetve a teszt lezárása után is lehetséges. A végső beállítási lehetőségek pedig arra vonatkoznak, hogy jelszóval indíthatjuk a tesztet, illetve le lehet határolni, hogy milyen gépekről érhető el. Tehát ha vizsgáznak a hallgatók, és mondjuk ez egy záróvizsga, vagy egy szigorlat első része, akkor ahogy bemennek a terembe, lezárom az összes többi, csak arról a néhány gépről érhető el, illetve ha mégis telefonkapcsolat van kifelé, ahogy beléptek, letiltom a jelszót, és már kívülről senki nem léphet be. Ezek a megvalósítási formák szintén tanári döntés kérdése, hogy most ezt választja, vagy pedig otthonról engedi megoldani ezeket a teszteket. Tehát nem szerencsés vizsgatesztet úgy készíteni, hogy abban szöveges elemek legyenek, ugyanis egy elütést vagy elgépelést a gép már hibás válasznak vesz. Tehát szerencsésebb valamilyen feleletválasztós kérdést kialakítani. Most, ha elkészültek a tesztek vagy számunkérések, akkor tulajdonképpen hónapra, napra, órára és tananyagra, személyre, csoportra lekérdezhetem az eredményeket bármikor. Ha például éppen írják a vizsgát, kinyithatom a naplózást, és azonnal láthatom, ki hol tart és mit csinál, illetve lehetőségem van arra, hogy bármikor megnézem, hogy XY
ezen a napon milyen tevékenységet, mit csinált, és abban hogyan teljesített. A pályázati előírásoknak megfelelően még itt a munka nálunk nem fejeződött be, ugyanis ez az első lépcsőfok, és nyilván az első fél év tapasztalatai alapján ez átdolgozásra, kidolgozásra kerül, úgynevezett lineáris módszerben építettük fel a tananyagot, mert ez áll legközelebb ahhoz a megoldásmódhoz, ami a jelenléti oktatást képviseli.